Szent György a pásztorok, juhászok, lovasok védőszentje. Őt köszönti már 5 éve a Tatai Lovasünnep Fesztivál, lovas felvonulással, ökumenikus lovasáldással és rengeteg színes programmal, amelynek célja a lovas hagyományok megismertetése és megszerettetése révén a lovas kultúra fejlesztése. Valamikor 5 évvel ezelőtt a polgármester úr kérésére összejött egy lovasokból és lószeretekből álló csapat. Az volt a feladatunk, hogy polgármesteri hivatalba ne külön-külön menjünk a problémáinkkal, hanem együtt, közösen oldjuk meg ezt a problémát. Tehát a polgármesteri hivatalnak köszönhetjük, a polgármester úr felkérésére jöttünk létre. Ő elindított a hegytetőről egy hógolyót, amivel egy hatalmas lavina lett, és most vagyunk a lavinánál. Most vagyunk 5 évesek, és mint 5 éves egyesület kimondhatjuk, hogy meg tudtuk tölteni az Esterházy volt birodalomnak a tópartját, azt a közel 3 hektáros részt, ahol lovas, lószerető emberekkel és boldog gyermek zsivallyal töltjük meg az egész várost. A fesztivál létjogosultságát igazolja az iránta való érdeklődés. Az eredménye az, hogy van 5. Tehát, hogy tovább tudott élni, mindig meg tud erősödni, mindig újabb ötletek születnek hozzá. Az egy ilyen nagy rendezvénynek az élete az 10 év körül kezdődik, amikor már azt lehet mondani, hogy na, ebből nagyon beérett rendezvény van, de nyugodtan mondhatjuk erre a lovas rendezvényre itt Tatán, hogy miután olyan gyökereink vannak a lóhoz és a lovas hagyományokhoz, azt gondolom ez is nagyban hozzásegített, hogy ilyen hosszú időt már megélhetett ez a rendezvény. A tavaszi Szent György napi ünnepet, amely a lábas jószág legelőrehajtásának időpontja, bővítette a Tatai és térségbeli lovas életfejlesztő egyesület egy őszi, a legelőről való behajtáshoz kapcsolódó Szent Mihály napi ünneppel. Ez a program a legkisebb gyerekekre koncentrál, amit tükröz az elnevezés is, Lovodanap. Tavaly több mint 800 ovis vett részt rajta. Virtuális pénzen lehetett vásárolni, amire már most készülnek az óvodás kicsi gyerekek, hogy a Mihály napi nagy vásárra az általuk formált saját kezükkel, az óvónők segítségével készített portékájukat majd értékesíthessék, aminek a színhelye szintén ez lesz, tehát a Tatai öreg tópartja.